Üdvözlök mindenkit a Gémosz Mindig úton podcast csatornáján Párizsból. Az Autoskills Europe Driving Youth Mobility konferenciáján vettem részt. A konferencia szereplői, európai szabályozók, képzési intézmények képviselői, valamint szakmai, iparági szereplők. A szakmai iparági szereplők között a Gémosz európai szövetségesei és kapcsolatai okán vesz részt. A cél egy olyan együttműködési hálózat kialakítása, egy olyan értéklánc felépítése, ami az autós ipar, az iparágunk kihívásaira adhat modern és megfelelő válaszokat. Kihívásokból van bőven. Az új technológiák megjelenése mellett egy teljes iparági, logisztikai, kiszolgálási láncolat átalakuláson megyünk túl, és a generációs kérdések mellett az informatika és mesterséges intelligencia olyan új eszközöket és olyan új megoldásokat sürget, amik nélkülözhetetlenné teszik, hogy együttműködéseinket felgyorsítsuk és újra gondoljuk. A modern technológiákat, megoldásokat szinte azonnal adaptálni kell a működésünkben. Ez mind iparági, mind pedig képzési oldalról is nélkülözhetetlen. Az informatika és mesterséges intelligencia fejlesztései megkerülhetetlen, az ezekbe való investálás, idő, energia és akár pénzbefektetés nélkülözhetetlen. Ma már olyan virtuális valóságot használó diagnosztikai eszközök vannak, amiknek a használatára, működésére nekünk fel kell készülnünk. Ezek különálló területek, mégis a hatékony együttműködés és a gyors, precíz együttműködés az meghatározó a sikerben. A specializáció egy érdekes tapasztalat volt a nyugat-európai kollégáknál. Már a képzés szinten olyan gépjárműkereskedelmi, szervizvezetői, munkafelvevői, szervizszervezési, logisztikai szakmákat, ismereteket kapnak a diákok, amiből sokat lehet tanulni és sok eredményt lehet elérni. A generációk bevonása, együttműködése mellett elengedhetetlen a folyamataink eredményeinek naprakész és gyors mérése, elemzése és a gyors, szükségszerű beavatkozások. A rendezvény zárásaként Jean Arthuis volt francia miniszter érdekes gondolatokat osztott meg. Ő volt az a miniszter, aki a 90-es és 2000-es években a francia-német gazdasági kapcsolatok erősítéséért, stabilizálásáért felelt. Kiemelten az elmúlt években a mobilizáció és az autós iparág kihívásaival foglalkozik. Tanácsai szerint a modern, informatikai és mesterséges intelligencia alapú eszközöket erősíteni kell, az együttműködéseket fel kell gyorsítani, és a hatékonyság lesz a siker kulcsa. Hasznos ismeretekkel, tapasztalatokkal gazdagodtunk, igyekszünk ezt folytatni a jövőben is.